Keresni az igazságot, Ferenc pápa megérkezett Srí Lankára. Mementó és feldolgozás, a doni áldozatokra emlékeztek országszerte. Közösen elítélni, az iszlám egyetemes reakcióit várja a világ. Ez a Bónum hírek, köszöntöm nézőinket! Ferenc pápa megérkezett Srí Lankára. Az üdvözlő ceremónián elmondott beszédében a múlt igazságtalanságainak feltárását sürgette a negyedévszázados polgárháborút átélt országban. Magyar idő szerint hajnalban érkezett meg Ferenc pápa a kolombói repülőtérre, ahol az újonnan megválasztott srí lankai elnök és Malcolm Ranjit bíboros köszöntötte. A katolikus egyházfő a reptér betonján elmondott beszédében azt hangsúlyozta, nem lehet könnyű a szigetország lakói számára, hogy felülkerekedjenek a hosszú ellenségeskedés keserű hagyatékán. Ennyi vérontás után csak akkor találhatnak igaz megnyugvást, ha érvényesítik a megbékélést, szolidaritást és békét tápláló értékeket, és keresik az igazságot, nem a régi sebek újbóli felnyitása végett, hanem az igazság, a gyógyulás és az egység elősegítésének szükséges eszközeként, mondta a pápa, aki egyúttal az emberi jogok tiszteletére szólított fel. Elemzők emlékeztettek rá, hogy Srí Lanka nem hajlandó együttműködni az ENSZ-szel a 2009-ben véget ért, több tízezer halálos áldozatot követelő polgárháború utolsó hónapjaiban elkövetett háborús bűnök kivizsgálása érdekében. Federico Lombardi szentszéki szóvivő elmondta, a Szent Atya ezúttal nem tartott sajtótájékoztatót a repülőn, viszont minden vele utazó újságíróhoz odalépett és néhány közvetlen szót váltott velük. Megérkezése után Ferenc pápa vallásközi találkozón vett részt, amelyen több egyház képviselőivel is egyeztetett. Vatikán is az iszlám állam célpontjává válhat. Erről adtak tájékoztatást olasz titkosszolgálati források, izraeli és amerikai információkra alapozva. Elemzők szerint a francia események egy Európa nagyvárosai ellen irányuló hadjárat első akciói voltak. Vatikán város területén és teljes környékén tovább fokozták az eddig is magas biztonsági készültséget. A Szent Atya kinevezte Janusz Urbanszky prelátost a bécsi ENSZ hivatalok és más nemzetközi ügynökségek szentszéki állandó megfigyelőjévé. Az ENSZ iparfejlesztési szervezete mellett a prelátus képviseli a szentszéket a Nemzetközi Atomenergia Ügynökségnél, az Európai Biztonsági és Együttműködési Szervezetnél, valamint az Átfogó Atomcsendegyezmény szervezeténél. Az új prelátus eddig a szentszék New York-i állandó missziójánál szolgált nunciatúrai tanácsosként. Ferenc pápa is elküldte üzenetét a kedden Esztergomban kezdődő hittani találkozóra, melyen a hittani kongregáció vezetői és az Európai Püspöki Konferenciák hittani bizottságainak elnökei egyeztetnek. A Szent Atya ezeket írta, idézem: kívánom, hogy találkozótok járuljon hozzá egyes az európai kontinensen ma jelentkező doktrinális és pastorális nehézségek kollegiális megtárgyalásához, hogy ebből a hívekben új missziós lendület születhessen, valamint az élet transzcendens dimenziója iránti nyitottság, amely nélkül Európa elveszíti humanista lelkületét, amelyet pedig szeret és védelmez. Az üzenet végén Ferenc pápa áldását küldte a találkozó résztvevőinek, köztük az Európai Püspöki Konferenciák Tanácsának elnökének, Erdő Péter bíborosnak. Több egyházmegyében is megemlékezéseket tartottak a doni áttörés 72. évfordulóján. A budavári Nagyboldogasszony templomban Bíró László tábori püspök mutatott be megemlékező szentmisét. Miközben az áldozatokra emlékezünk, nem tudunk úgy a háborúról beszélni, hogy ne imádkoznánk a békéért. Ezt fogalmazta meg Bíró László tábori püspök a dóni áldozatok emlékére tartott szentmiséjén. Ferenc pápa bibliai áttekintése nyomán Bíró László arról beszélt, milyennek álmodta meg Isten az embert, hogyan kezdődött a világban a testvériség hálózatának építése. A püspök elmélkedését teljes terjedelmében megtalálják a beszédtárban. A szentmisén megjelent Boros Péter volt miniszterelnök is. A megemlékezés a Hadtörténeti Múzeum előtt folytatódott. Szegeden Kisrigó László megyés püspök a jezsuiták Szent József plébánia templomában emlékezett az áldozatokra. Szentbeszédében arra hívta fel a figyelmet, egy közösség nem tudja önmagát meghatározni addig, míg múltjával nem számolt le.
Kik voltak a hősök, kik voltak az áldozatok, és kik vonhatók felelősségre az elveszejtett emberéletekért. Tiszta szívvel, igazi értékrenddel kell visszatekinteni a történtekre, ezt emelte ki a püspök. Veres András szombathelyi megyés püspök is szentmisén emlékezett meg a magyar királyi II. Honvéd hadsereg tragédiájáról. Az egyházmegyében nem csak a papság, hanem a cserkészek is fejet hajtottak az áldozatok előtt. A rendhagyó történelemóráról a Martinus TV tudósít. Miért kellett a magyar hadseregnek a Don folyónál harcolni? Milyen felszereléssel vették fel a küzdelmet a szovjet csapatokkal? Miért volt ilyen súlyos a katasztrófa? Többek között ezekre a kérdésekre kaphattak választ azok, akik részt vettek a 350-es számú Szent Márton cserkész csapat, a Visegrádi Szent György lovagrend és a Szombathelyi Domonkos-kör alapítvány szervezésében tartott rendhagyó történelemórán a Szent Márton plébánián. Tóth Róbert történész kalauzolta a megjelenteket a magyar történelem ezen időszakában korabeli filmrészletekkel. A történelemóra után kiállítás is nyílt, amelyen látható korabeli, a dóni harcokat megjárt katonák használati tárgyai, fotók, dokumentumok. A veszprémi érsekség területén Balatonfűzfőn emlékeztek. A megemlékezésen részt vettek a honvédség és az önkormányzat képviselői és az áldozatok leszármazottai. A Jézus Szíve plébánia templomban Szécsi Ferenc plébános kisegítő tábori lelkész mutatott be szentmisét. Szentbeszédében a béke fontosságát hangsúlyozta. Mindig vannak olyanok, akik próbálják elmélyíteni a köztünk lévő ellentéteket, de nekünk ezt meg kell állítani, és a béke megteremtőivé kell lennünk, mondta a tábori lelkész. A szentmise után a templom falánál elhelyezett emléktáblánál Sáfár Albert dandártábornok beszédével folytatódott a megemlékezés. Európa csak akkor lesz képes szembenézni a bevándorláshoz hasonló problémákkal, ha képes egyértelműen felvállalni saját kulturális identitását. Ezt Ferenc pápa mondta még novemberben az Európai Parlamentben. A Szent Atya számára pápasága kezdete óta központi téma a bevándorlók kérdése. Az Európának is égető problémával kapcsolatban Orbán Viktor miniszterelnök is ismertette a magyar álláspontot. A gazdasági bevándorlás rossz, ezért a hazájukat gazdasági okokból otthagyóknak Magyarország nem tud menedéket nyújtani. Így fogalmazott Orbán Viktor miniszterelnök a párizsi szolidaritási tüntetés után. A bevándorlás több aspektusát vizsgálva azt mondta, politikai okokból életüket mentve elmenekülőknek meg kell adni a menedéket. Erre szólít fel Ferenc pápa is megválasztása óta. Első pápai utazásával is a menekültek katasztrofális helyzetére hívta fel a figyelmet. Lampedusa szigetén keresztül évente több ezer bevándorló érkezik Európába, akik politikai vagy gazdasági okok miatt választják a kontinenst új hazájuknak. Az ő befogadásukat és segítségüket sürgeti a Szent Atya a politikusokhoz és diplomatákhoz intézett üzeneteiben is. A gazdasági bevándorlás problémáját érintve a kormányfő ismertette a magyar álláspontot. A gazdasági bevándorlás rossz dolog Európában, nem szabad úgy tekinteni rá, mintha annak bármi haszna is lenne, mert csak bajt, veszedelmet hoz az európai emberre, ezért a bevándorlást meg kell állítani. Ugyanakkor hangsúlyozta, azokkal a bevándorlókkal, akik képesek önálló egzisztenciát fenntartani, dolgozni akarnak, képzettségük is van és valóban keresik a helyüket a magyar társadalomban, munkásemberként, dolgozó vállalkozóként nincs probléma. 3 milliárd forintot szánnak a nyugdíjasok, nagycsaládosok és fogyatékosok pihenésére az Erzsébet program keretén belül. Erről nyilatkozott Balogh Zoltán, az emberi erőforrások minisztere az Erzsébet programról tartott sajtótájékoztatón. A kedvezményes üdülésekre azok a 60 évet nem betöltött nyugdíjasok pályázhatnak, akiknek rendszeres nyugdíja, teljes összegű ellátása nem haladja meg a 147 000 forintot, valamint további adóköteles jövedelemmel nem rendelkeznek. Míg 2012-ben 17 000, tavaly már 34 000 nyugdíjas vett részt a pályázatokon. A kedvezményes üdülésre az erzsébetprogram.hu oldalon lehet jelentkezni. Ha ezt egyedül nem tudnák megtenni, forduljanak bizalommal a Bónum TV-hez. Munkatársaink örömmel nyújtanak segítséget, adnak tanácsot, hogyan is lehet pályázni. Vándorkiállítás nyílt az Eötvös Loránd Tudományegyetemen. Az elmúlt évszázadokban közösen megélt örömök és szenvedések egyaránt összekötik a Magyarországon élő vallási közösségeket, mondta Soltész Miklós egyházi kapcsolatokért felelős államtitkár a Tudáshalom című, az Egységes Magyarországi Izraelita Hitközség által szervezett egyetemi vándorkiállítás megnyitóján.
Az EMIH szervezésében megvalósuló egyetemi vándorkiállítás a virágzó zsidó múltat és az újjászülető jelent mutatja be interaktív módon annak érdekében, hogy a látogatók tágabb ismeretekre tegyenek szert a zsidósággal kapcsolatban. Európa és a keresztény világ egységesen állt ki a terrorizmus ellen. Ferenc pápa ugyanerre kérte az iszlám országok vezetőjét és a vallási vezetőket is. Még az iszlám sajtó is egységes összefogást sürget a határokon átívelő terrorizmus ellen, amely világszerte veszélyt jelent a békére, a biztonságra és a stabilitásra. Bár egyes iszlám közösségek elítélték a párizsi Charlie Hebdo elleni támadást, egységes lépésekről még nem számolt be a világ sajtó. Katárban egy újság párbeszédet sürgetne a nyugat és a kelet között, hogy közös erővel vessenek véget a szélsőségességnek. A vallások és kultúrák közti párbeszédre világszerte vannak kezdeményezések és jó példák is. Ferenc pápa rendszeresen részt vesz és szervez vallásközi találkozókat, melyeken egymás tiszteletét helyezi a középpontba. Hétfőn a Vatikánba akkreditált diplomatáknak tartott beszédében is azt kérte, a muzulmán vallási vezetők, politikusok és értelmiség utasítsa el az erőszakot igazoló vallási fundamentalizmust. Egy francia kórus tagjai közt több magyar származású fiatallal 10 napon keresztül zarándokolt a Szentföldön, ahol több koncertet is adtak. A kórus Názáretben, Betlehemben, Ramallahban és Jeruzsálemben is adott hangversenyt, melyen változatos stílusú műveket adtak elő. Azt remélik, dalaik által az öröm és az imádság ajándékát adhatták át a közönségnek. Híreink végén ajánlom figyelmükbe egy újabb pécsi tárlatot. A Pálosaink a Fehér Barátok című kiállítás mellett érdemes megtekinteni a Pécsi Egyházmegye és az első világháború címmel január 17-én nyíló kiállítást a Pécsi Püspöki Hittudományi Főiskolán. Az archív fényképeket és eredeti szövegrészleteket bemutató időszakos kiállításból kiderül, miképp változott meg az egyházi élet a hátországban az első világháború idején. Ezek voltak a Bónum hírek mára, ha tehetik, támogassák a televíziót, hívják az adományvonalunkat, és ne feledjék, ha valami érdekeset látnak, fotózzák le, vagy készítsenek videót róla, és azt küldjék el nekünk. Ha hírük van, értesítsenek minket, és mi közzétesszük. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!